Sziasztok! Vagyok. Ebben a videóban el fogom nektek olvasni a Bongótól kapott üzeneteket. Ha ti is szeretnétek kipróbálni Bongót, akkor a 16066-os számon tudtok neki küldeni üzenetet, vagy pedig fel tudjátok hívni, ha szeretnétek. Na, és akkor most el fogom olvasni nektek a üzeneteket, amiket kaptam tőle, mert kettőt kaptam, mert egyet kérdeztem. Bocsánat, hogyha kicsit világos néha, kicsit sötét, de sajnos ezek a felviszonyok az egész házban nem jók. Szóval, olvasom. Bongó tudja, hogy Niki legjobb barátnője most nem más, mint Bente Bogi, akivel igazán jól érzi magát. Mentusz Anita hallott róla egy pletyit, és itt kérdeztem meg, hogy milyen pletyit hallott, és ezt a választ kaptam. Bongó tudja, hogy Anita hallotta, hogy a srácok azt mondták, hogy nagyon bírják, de azért nem mernek lépni, mert nem sejtik, ki a kedvence. Igen, én ezt a válaszokat kaptam. Ha ti is ki szeretnétek próbálni, akkor a 16066-os számon ki tudjátok próbálni, SMS-t küldtetek neki, vagy felhívhatjátok, hogyha bátrak vagytok. És olyan dolgokat tud rólad, amit lehet, hogy te nem is sejtettél. És ne kérdezzétek, hogy honnan tudja ezeket a neveket, hogy nekem most ki a legjobb barátnőm, meg hogy ki hallott róla mit. Én se tudom. Szóval, hogyha ki szeretnétek próbálni, akkor ismétlem a 16066-os számon SMS küldtetek neki, vagy pedig felhívhatjátok, de csak úgy szólok, hogy érdekes válaszokat tud küldeni, és kérdezhettek tőle, ha szeretnétek, vagy pedig elkülditek a teljes neveteket és a várost, ahol laktok. Szóval ez lett volna az én kis bongós üzeneteim. Ha szeretnétek még ehhez hasonló videókat, akkor nyomjatok egy lájkot és írjatok kommentet. Én Niki voltam.